Sziasztok! Május utolsó napjaiban belépett a saját otthonába a Merkur bolygó, ami ugye a gondolkodásmódunkat, a kommunikációs módszereinket, illetve az értelmezési módjainkat festi le tulajdonképpen a horoszkópunkban. És ezzel a hazatéréssel igazából azt gondolnánk, hogy hű de jó, hát egy ilyen uralmi bolygó az biztos, hogy csupa jó dolgokat hozhat számunkra. És hogy itt az utolsó néhány napban, illetve hát június első hetében mégis azt tapasztalhattuk, hogy valahogy nem mindig működik jól az elménk, nem mindig tudjuk a helyére tenni benne a dolgokat. Sok olyan információt szerezhetünk kívülről, ami nem illeszkedik a belső ösztönös megérzéseinkhez, illetve hogy mi magunk is sokszor kényszerülhetünk úgy kommunikálni, ami valahogy összeütközésbe kerülhetett a belső hangunkkal tulajdonképpen. A lényeg ebben az egész folyamatban, hogy ütközhetett valahogy az, amit kívülről hallunk információ, vagy amit mi kommunikálunk információ, azzal, amit valahogy így az intuitív érzékeléseink súgnának nekünk. Ez a ilyen keveredés, vagy ez a diszonancia tulajdonképpen lehetett azért, mert hogy gyakorlatilag ez a szegény kis Merkur, ez egy gyors bolygó egyébként, tehát hogy hamar kifarol bizonyos aspektusokból, de ez a szegény kis bolygó hiába, hogy hazatért az ikrekbe, de hogy belefutott a transzcendens bolygóknak az ilyen-olyan kemény, kedvezőtlen fényszögeibe. És hogy ez sokszor hozott olyan dolgokat, hogy valahogy így az egyéni tapasztalásunk, az egyéni akár gondolkodásmódunk, az egyéni megszerzett ismereteink, ezek valahogy így összeférhetetlennek bizonyulnak azzal, amit ugye belülről az egészen másfajta bölcsességünk, vagy ilyen információs halmaz, amivel ugye eredendően rendelkezünk, azok súgnak nekünk. Ez konkrétan az, hogy ugye a megérzéseink, a belső sugallataink összeférhetetlenségbe kerülhetnek azzal, amit ugye kommunikálnunk kell, vagy amit elvárnak tőlünk, hogy hogyan kommunikáljunk. Az is ide kapcsolható, hogy sok olyan ismeretet szerezhettünk, például akár körülnézünk a világban, olvassuk, hallgatjuk ugye a híreket, a beérkező információkat ugye próbáljuk feldolgozni, és sok olyan információval szembe kerülhetünk, amelyek egyszerűen nem passzolnak a megérzéseinkhez, vagy ilyen felesleges információnak tűnnek, vagy egyáltalán értelmetlennek tűnnek. Tehát úgy is mondhatnám, hogy sok az ilyen információs szemét, amivel nap mint nap kapcsolatba kerülhetünk, és azt igazából lehet, hogy éppen azért kapjuk ezt a fajta túlterheltséget, hogy egy kicsit tisztítsuk a csatornákat, ahonnan kapjuk az információkat. Nagyon fontos ennek az időszaknak a végét úgymond felismerni, tehát hogy lassan tisztulhat az elménk, most itt a következő napokban, mert egy június második hetében már oldódnak ezek a kemény, zavart okozó aspektusok, és ezáltal mi is egyre inkább érezhetjük, hogy a gondolataink is elkezdenek így racionalizálódni, tisztulni, könnyebben érthető az, ami a fejünkben megy, úgymond ilyen belső monológok sokkal tisztábbakká válhatnak, a kommunikációnk is lehet sokkal egyértelműbb, letisztultabb, és azt is megtapasztalhatjuk, hogy pontosabban tudunk fogalmazni. Itt a következő napokban, a következő héten még ez a Merkur bolygó ütközni fog a Szaturnusszal. Ez azt jelenti, hogy valószínűleg kihívások elé kerülhetünk, tehát hogy igény lehet arra valahogy a külvilágból, hogy fogalmazzuk meg pontosabban a céljainkat, fogalmazzuk meg pontosabban azt, amit ki akarunk kommunikálni mások felé. Tehát, hogy kb. Úgy is mondhatnám, hogy rendezzük a gondolatainkat, és igazítsuk a szándékainkhoz a kommunikációnkat. Ne beszéljünk félre, ne áltassuk magunkat se, tehát magunknak se próbáljuk megmagyarázni a dolgokat, ne takargassuk azt, amit eddig takargattunk adott esetben, hanem hogy mondjuk ki akár magunknak is a tényeket, az igazságokat, mert ugye abból tudunk utána tovább lépni, kiindulni. Az is bekövetkezhet ez a tranzit után, ugye ez most itt a második hét, vagy a következő hétnek az elején fog bekövetkezni az aspektus, és utána tulajdonképpen ez a kis Merkur, ez felszabadul a
nagy bolygók, a lassú bolygók terhes fényszögei alól, és ez okozhatja azt, hogy sokkal egyszerűbben tudjuk majd megfogalmazni, kontrollálni a szavainkat. Sőt, valószínűleg ebbe a kontrollba ugye az is benne van, hogy egyrészt nem nyelünk el olyan dolgokat, ami fontos információ, tehát amit ki kell mondanunk a másik embernek, hogy értsen minket, hogy mit szeretnénk, vagy ugye olyan fajta kontroll, hogy nem mondunk ki olyat, vagy nem olyan formában mondjuk ki a dolgokat, amit később visszaszívnánk, vagy akár másképp fogalmaznánk. Mert ugye szavakkal olyan iszonyatosan és olyan hosszú távra lehet károkat okozni, meg lehet bántani embereket egy életre, de akár saját magunkat is bánthatjuk ezzel, hogy úgy fogalmazzuk meg a saját magunkra alkotott ítéletet például, hogy azzal konkrétan bántjuk magunkat, tehát hogy érdemes itt arra gondolni, hogy a kemény szavak azok nem mindig szükségesek ahhoz, hogy elérjük a céljainkat. Tehát nem kell mindig durván meg erőszakosan fogalmazni, és nem is kell mindig mindent mások órára kötni, mert hogy sokszor ugye, amit kommunikálunk, vagy amit gondolunk, az a mi véleményünk, a mi meglátásunk, és hogy sokszor az, ahogy mi látjuk a dolgokat, a mi véleményünk ugye kialakul, ezzel kapcsolatban sokszor öntudatlanok vagyunk, tehát hogy egy csomó irányból megörököljük a gondolkodásmódunkat. Nagyon sok irányból kapunk befolyást arra, hogy mi hogyan gondolkodunk. Tehát, hogy simán lehet, hogy egyszerűen megörököltünk egy olyan gondolkodásmódot, amivel, hogyha nem szűrjük és nem kezdjük el kitanulni, hogy ez hogy működik, akkor azzal a gondolkodásmóddal mondjuk ilyen nagyon előítéletesek, nagyon ítélkezők, nagyon szőrszálhasogatók, stb. Lehetünk. Tehát, hogy igazából érdemes az embernek még a kimondás előtt megfigyelnie a szavakat, amik ugye megfogalmazódnak az elméjében, mert hogy így tudjuk valójában kideríteni, hogy hogyan működik az elménk. Tehát az elménknek az önmegismerés folyamata az nagyon-nagyon jót tud tenni, és ebben az időszakban ehhez is kaphatunk segítséget. Figyeljük az elménket, figyeljük a bennünk megfogalmazódó szavakat, ítéleteket, véleményeket, stb., és gondoljuk át, hogy hagyjuk egyet pattanni, úgymond a földön, hogy biztos, hogy ez tényleg így van, hogy ezt mindenki így gondolja, meg hasonlóan gondolkodik mindig, meg minden esetben igazunk van. A következő, hogy azzal, hogy kikerül a Merkur ebből a sűrű, kemény fényszögekkel teli helyzetből, növekvő lehetőségeink is nyílhatnak, illetve egyre erősödő igényünk is lehet az őszinteségre. Tehát arra, hogy ne kelljen félrebeszélnünk, ne kelljen össze-vissza csűrni, csavarni a mondandónkat, hanem hogy így elmondhassuk, amit gondolunk. És itt továbbra is hangsúlyozom, hogy nagyon nem mindegy a csomagolás, az attitűd, a hangulata, hogy mi előadjuk ugye a gondolatainkat. Másik, hogy nem biztos, hogy feltétlenül minden fórumon nekünk kommunikálni kell, amit mi valóságnak vagy igazságnak gondolunk. Egy csomó mindent, egy csomó olyan alapelvet, egy csomó szemléletmódot, amivel rendelkezünk, azt igazából saját magunknak kell a saját magunk életében alkalmazni. Nem kell, hogy mások is ugyanígy gondolkodjanak, ugyanígy szemlélődjenek dolgokról. Tehát, hogy nem baj, hogyha van véleményünk, csak hogy nem feltétlenül kell, hogy más is ugyanezen a véleményen legyen, mint mi. Másik, illetve következő, hogy pont ez a szaturnuszi fényszög okozhatja, hogy egyre felelősségteljesebb megnyilvánulásokra lehet szükségünk. Tehát, hogy vállaljunk felelősséget azért, hogy hogyan gondolkodunk, hogyan beszélünk, mit kommunikálunk, mit tanítunk, hogy ezért, amit mi kommunikálunk, ezért tudunk-e felelősséget vállalni. Tehát, hogy sokszor van, hogy valamit megtanulunk, valamit akár hozunk a családból, vagy akár valamikor valahol ugye megtanultuk, és ezt ugye adjuk tovább. Tehát, hogy kommunikáljuk kritika nélkül tovább, anélkül, hogy megvizsgálnánk ezeknek a dolgok a valóság tartalmát. Tehát, hogy ez a személyes felelősségvállalás, hogy szűrjük meg, hogy igen, lehet, hogy nagyon okos emberektől, nagyon jó helyekről úgymond szereztük az információnkat, de hogy érdemes ezeket is így megvizsgálni, hogy biztos, hogy ezek minden esetben megállják a helyüket, biztos, hogy ezek igaziak, hogy valódiak, hogy ez a valóság, ez az igazság. Szóval érdemes ezen is elgondolkodni, hogy tényleg
felelősséget tudunk-e teljes mértékben vállalni azért, amit kommunikálunk, vagy szajkózunk valamit, amiben magunk se vagyunk biztosak. Tehát, hogy csak így vissza ismételjük a dolgokat. Ez tulajdonképpen olyan, mint egyfajta vizsgahelyzet, hogy manapság sajnos sok olyan vizsgán kell keresztül esnie az embereknek, főleg ugye a fiataloknak, a gyerekeknek, érettségizőknek, stb., hogy rengeteg ilyen magolós dolgot kell megtanulni, amit talán soha az életbe többet nem kell, hogy elővegyenek, nincs is értelme, hogy ennyi adatot, meg részleteket, stb. Meg tanuljon az ember, és mégis rá vagyunk kényszerülve sokszor, hogy ilyen teljesen felesleges információkkal ugye tömjük az elménket. Tehát, hogy ez is például lehet egy ilyen időszak, ez a mostani, hogy felülvizsgáljuk, hogy tényleg nekünk ennyi felesleges információt be kell tömni a fejünkbe, ahelyett, hogy olyanokkal foglalkoznánk, aminek tényleg van realitása, tényleg van értelme, hasznos információ, stb. Tehát itt lehet akár a hasznosság alapján is mérlegelni, hogy tényleg meg kell nekem mindazt tanulni, amit odaraknak elém, vagy szelektáljak ezek közül. Nyilván ugye gyerekként, kamaszként kényszerhelyzetben lehet az ember, hogy gyakorlatilag, hogyha ugye ki akar kerülni az alap iskolai környezetből, le akar érettségizni, akkor egy csomó ugye úgymond felesleges dolgot is be kell magolnia. Úgy néz ki, hogy egyébként ez a Merkúri időszak, ez hát egybeesik konkrétan az idei érettségivel, tehát itt lehet arra gondolni, hogy ahogy ugye lementek a vizsgák, lementek az írásbeli vizsgák, lemennek majd a szóbeli vizsgák, szépen lassan úgymond a gyerekek, a kamaszok, fiatalok is felszabadulnak ez alól a kényszer alól, hogy ilyen tulajdonképpen sokszor ilyen értéktelen, meg értelmetlen dolgokat kelljen bemagolniuk, és ezzel tölteniük az értékes időt, hogy gyakorlatilag feleslegesen terhelik úgymond az elméjüket. Tehát van az a tananyag, ami egyszerűen nem válik hasznos tudássá számunkra. Úgy néz ki, hogy innen ugye lapozni tudunk, kicsiben is és nagyban is. Kicsiben az azt jelenti, hogy ugye az egyéni életünkbe például letudjuk a vizsgákat, kilépünk valami fajta vizsgahelyzetből, letesszük ezt a terhet ugye a vállunkról, és onnantól kezdve szabadabban, önazonosabban dönthetünk, hogy mit akarunk tovább tanulni, hova akarunk tovább lépni. Nagyban, ezt most úgy értem, hogy akár itt hazánkban, ugye itt az oktatási rendszernek ugye a témái előtérbe kerültek, illetve hát úgy néz ki, hogy itt lassan elindult egy ilyen reform, ami az oktatással kapcsolatosan történik. Ez ugye nagyban ez a tisztulás, tehát hogy egyszerűen aktualizálni, emberibbé tenni, használhatóbbá tenni ugye azt a fajta tananyagot, elvárásrendszert, stb., amit a fiataloknak teljesíteni kell. Tehát ez nagyban is zajlik, és ez nagyon kedvező, úgy néz ki. Így a bolygók is azt mutatják, hogy ez egyre kedvezőbbé tud válni. A másik, vagy következő része ennek, hogy ami egyébként az egész évünknek a témája, ez ugye már elkezdődött januárban, a januári szilveszteri képlettel, már azon is látszott, hogy ebben az évben a tanítványok valahogy mesterekké tudnak érni, a gyerekek vagy a kicsik úgymond nagyokká tudnak válni, aki eddig önállótlan volt, ott sokkal több önállóságot kaphat, vagy lehetőséget kaphat erre a felnőttebb, önállóbb életre. És ez tulajdonképpen azt is jelenti, hogy valami fajta ilyen helycsere. Ez azt jelenti, hogy a tanítványok, tehát akik eddig mondjuk egy ilyen alárendelt szerepben, úgymond tanítványi szerepben élték az életüket, működtek akár felnőttként is, azok valamilyen módon lehetőséget kapnak arra, hogy megmutassák, hogy mit tudnak. Tehát, hogy kb. A mesterművüket el tudják készíteni, le tudják tenni az asztalra azt, hogy igen, én ezt tanultam, én ennyit tapasztaltam, én ezt tudom csinálni. Tehát, hogy valamilyen módon letesszük a mesterművünket. A másik oldalról, akik eddig a mesterek voltak, úgymond, tehát akik a gurúk, akik vezetői pozícióban voltak, akik irányították tulajdonképpen az alattuk lévő személyeket,
az emberek kerülhetnek vissza valamilyen módon ugye az iskolapadba, vagyis, hogy rákényszerülhetnek arra, hogy újra tanulják a dolgokat, amikről adott esetben azt gondolták, hogy már tudják, vagy már ismerik. És ez egy nagyon fontos ilyen áthelyeződés lehet, tehát egy ilyen helycsere lehet az életünkben, akár egyéni szinten is, tehát ez egy emberen belül is tud működni, hogy van, amiben kicsinek gondoltuk magunkat, és ráébredünk, hogy hát valójában már ebben nagyok vagyunk. Tanítványnak gondoltuk magunkat, de ráébredünk, hogy igazából már itt a hosszú évek alatt profivá érlelődtünk, de lehet egy csomó olyan dolog, ugyanúgy saját magunkban, hogy valamiről úgy éreztük, vagy úgy gondoltuk, hogy már tudjuk, már ismerjük, már profik vagyunk benne, és most kiderül, hogy hát fordult egyet az élet, fordult a kocka, nekünk újra kell tanulni bizonyos dolgokat. Tehát, hogy ezt is érdemes így számba venni, vagy így kutatni egy kicsit magunkba, hogy melyik az az életterületünk, ahol igenis előre kell lépnünk, mert hogy már van elég tudásunk, van elég tapasztalatunk, tehát tudunk valamit adni, kommunikálni ugye az embereknek, ami hasznos számukra is, tehát kb. Hol váltunk már mesterekké. A másik oldalról pedig érdemes azt is megkeresni, hogy hol van szükségünk egy ilyen újratanulásra, tehát hol érdemes nekünk állni a rajtkockára, és elkezdeni akár felülírni, újra tanulni a régi ismereteinket, mert lehet egy csomó ilyen az életünkben. Az is benne van ebben az egész időszakban, hogy ahol eddig téves helyről szereztük az információkat, tehát úgy is mondhatnám, hogy félrevezető tanítóktól kaphattuk az információkat, vagy olyanoktól fogadtunk el mindent gyakorlatilag, akikről később kiderült, hogy hát mégse voltak ott a spiccen, úgymond, és mégse rendelkedtek akkor a tudással, bölcsességgel, mint amit mi gondoltunk, vagy az is lehet, hogy egyszerűen ilyen téves irányba vittek minket, mint tanítók. Ez is érdemes így felderíteni, illetve körülnézni, hogy hol érezhettünk valami fajta ilyen csalódást a tanítóinkkal, a vezetőinkkel kapcsolatban, és gyakorlatilag ugye elindulni, keresni, hogy akkor honnan szerezhetünk olyan tudást, amire valójában szükségünk van, ami egy igazi tudás, ami egy igazi bölcsesség. Az is lehet, hogy tulajdonképpen csak ilyen elavult tudás halmazunk van, tehát ezt frissíteni kell. Tehát nem feltétlenül azt jelenti, hogy tévedések vesznek minket körbe, meg azokra alapulnak a dolgaink, hanem lehet, hogy csak egyszerűen frissítésre van szükségünk. A következő, hogy igazából sokkal többet tudunk támaszkodni a tapasztalati tudásra ebben az időszakban, tehát hogy megbízni a saját tapasztalatainkban, a saját értékítéletünkben, bátrabban nemet mondani azoknak, akik adott esetben más véleményen vannak, vagy másképp gondolják, másképp látják a dolgokat, míg akár ugye nálunk akár tekintélyesebb, vagy idősebb, érettebb személyeknek, mert hogy lehet, hogy az ő szempontjukból saját dolgaikkal kapcsolatban igazuk van, de hogy lehet, hogy a miénkkel kapcsolatban nincs igazuk. Tehát, hogy nem kell bele bonyolódnunk, úgymond a tekintélytisztelet miatt olyan helyzetekbe, vagy bármiféle tisztelet miatt olyan helyzetekbe, amikor a lelkünk mélyén tudjuk, hogy ez így nem valódi, amit kommunikálnak nekünk, és mégis bólogatnunk kell arra, amit ugye hallunk. A másik, ami szintén ehhez kapcsolódik, hogy az életkor, ugye maga a kor, az nem egyenlő a bölcsességgel. Tehát, hogy sokszor van, hogy valaki valamit 20-30 évig csinál, mégse tudja rendesen csinálni, mégse tudja jól csinálni. Tehát az, hogy valamit hosszú ideig csinálunk, meg adott esetben mondjuk mi vagyunk az idősebbek, mi vagyunk mondjuk így a tanultabbak, stb., az még nem jelenti azt, hogy mindenben mi vagyunk az ügyesebbek, jobbak, tanultabbak, stb. Tehát itt problémás lehet, hogyha valamit mi csak tekintélytiszteletből követünk, vagy érzelmi kötődésből követünk, vagy akár ilyen nosztalgikus érzések miatt követünk. Mert hogy sokszor lehet, hogy azért maradunk egy bizonyos pályán, egy bizonyos útvonalon,
mert hogy nagyon szeretjük mondjuk a tanárunkat, a felmenőinket, mondjuk akár a nagyapánkat, apánkat, befolyásos személyeket az életünkben, és lehet, hogy maga ez a szeretet, maga ez a ragaszkodás, maga az az elismerés vágy, hogy a mieink büszkék legyenek rám, a szüleim mondjuk így meg legyenek velem elégedve, vagy a tanárom meg legyen velem elégedve, azért én egy olyan pályán próbálok maradni, ami valójában nem illeszkedik hozzám. Tehát itt ez is lehet egy fontos felismerés, hogy nem biztos, hogy a tekintélytisztelet, meg az érzelmi kötődés, az tényleg a valóságunk felé visz minket. Tehát, hogy sokszor lehet, hogy egyszerűen bármennyire is néha ilyen fájdalmas, vagy ilyen hűtlenségnek tűnhet akár tőlünk, de hogy egyszerűen szakítani kell a régi útvonalakkal, és átállni a saját útvonalunkra. És ez a következő feladata az ikrek Jupiter, vagy az ikrek Merkurnak, hogy specializálódás, szétszóródás, az anyagi megnyilvánulások sokszínűségének a felismerése. Tehát az, hogy valójában kiválasztani azt, amihez mi értünk. Nem kell mindenhez érteni, és nincs is olyan ember a Földön, aki mindenhez ugyanolyan jól ért. Ezt kell ugye felismerni, hogy mi magunk személy szerint mihez értünk. És tulajdonképpen felismerhetjük, hogy másoknál is ez hogy működik. Tehát, hogy például akár valamilyen vezetői pozícióban vagyunk, főnökök vagyunk valahol, vagy akár családfők, és akkor fel kell ismerni egyszerűen, hogy melyik családtagunk, melyik beosztottunk, stb. Mihez ért, miben jó. És ez igazából nem egy ilyen negatív előjelű dolog, hanem ellenkezőleg ilyen pozitív. Tehát az, hogy felismerjük, hogy XY az bizonyos témákban nagyon-nagyon ügyes, nagyon jól érzi magát, nagyon hasít, úgymond, de hogy bizonyos dolgokhoz meg egyszerűen nincs annyi hozzáértése, affinitása, meg egyébként nincs is kedve hozzá. Tehát, hogy ez is fontos lehet például felismerni, hogy nem baj az, hogyha valamire azt mondja az ember, hogy hát sorry, ehhez abszolút nem értek, de nincs is kedvem csinálni, mert egyszerűen nem érzem jól magam benne. Más dolgokhoz viszont nagyon is jól értek, meg szívesen is csinálom. Ennek is fontos lehet a felismerése, hogy mi az a dolog, ami a mi pályánk, ami a saját egyéni pályánk. És ezek lehetnek nagyon különböző dolgok. Tehát, hogy felfedezni azt, hogy az a jó, hogyha ennyire különös, vagy különlegesek, meg egyediek, meg sokszínűek vagyunk, mert hogy igazából ebből lesz egy ilyen nagyon-nagyon széles, színes paletta, gyakorlatilag az egész földi életünk ettől lesz olyan igazán különleges, burjánzó, színes, sokféle, hogy felismerjük, hogy mennyire sokfélék vagyunk. Tehát, hogy minket, embereket se lehet betenni mondjuk egy kategóriába, nem lehet minket ráállítani egy útvonalra, mert hogy az nem mindenkinek jó. Tehát, hogy érdemes így keresni mindenkinek a saját kis útjait, amely utakon tulajdonképpen mégiscsak valahogy a nagy egészbe tudunk bekapcsolódni. Ehhez kapcsolódik az is, hogy érdemes felderíteni azokat a területeinket, ahol rengeteget tanultunk, sokat próbálkoztunk, mégse tudunk eleget. Itt érdemes azon elgondolkodni, hogy akarunk-e még így erőlködni ezen a területen, vagy inkább elmegyünk és keresünk valami olyat, ami jobban passzol hozzánk. Tehát, hogy sokszor biztos megtapasztaltátok, hogy hiába próbálja az ember beleszuszakolni magát egy-egy ilyen státuszba, pozícióba, működési formába, akár munkába, szakmába, bármibe, egyszerűen van, hogy állandóan belefutunk valami kudarcba. És ez sokszor azért van, mert egyszerűen nem biztos, hogy azt úgy abban a formában nekünk találták ki. Tehát, hogy nem érdemes szenvedést, a szenvedésünket halmozni, meg növelni, és bele erőszakolni magunkat egy-egy ilyen helyzetbe, hanem hogy érdemes hátat fordítani, és elkezdeni valami olyannal foglalkozni, amit meg szeretünk is csinálni. De tartozik szintén az ikrek Merkurhoz az újrakezdések témája, főleg most június 11-től. Június 11-től ugyanis a Merkur itt az ikreken belül belép egy másik csillagképbe, egy ilyen kis naksatrába, ami
kifejezetten az újrakezdéseket, az újra nekiindulásokat támogatja. És ez tulajdonképpen jól rezonál arra, hogy gyakorlatilag élethosszig tanulunk, lehetünk 100 évesek is, akkor is van még új dolog, amit meg tudunk ismerni, meg tudunk tanulni. Sőt, ugye talán éppen az jelzi a leginkább a bölcsességünket, ezt az alapbölcsességünket, hogy mennyire tudunk még akár nagyon idős korunkban is nyitottak maradni az új dolgok megismerésére. Mert hogy mindig van új a nap alatt. A következő része ennek az időszaknak, hogy kicsiként is tudjuk-e ugyanolyan fontosnak érezni magunkat, mint úgymond a nagyok. Tehát, hogy attól, hogy valaki mondjuk éppen tanuló, éppen ilyen zöldfülűként belekerülünk egy folyamatba, vagy akár gyerekek vagyunk, attól még nekünk ugyanolyan tisztelet és megbecsülés jár, mint az úgymond nagyoknak. Tehát csak azért, mert valaki kicsi, gyerek, stb. Kezdő, attól még az nem jelenti azt, hogy ő keveset tud, vagy buta, vagy ne lennének neki olyan észrevételei, olyan tudása, olyan képességei, amiket meg mi akár mondjuk felnőttként, nagyként talán sose tudunk elsajátítani. Tehát, hogy igazából ez az ember számba vétel is fontos témája lehet a következő időszaknak, hogy megelőlegezzük abszolút a bizalmat az úgymond kicsiknek, a kezdőknek, akár pályakezdőknek, mert hogy egyszer mi is voltunk azok. Tehát, hogy attól, hogy valaki még fiatal, meg még nincs olyan tudáshalmaz úgymond mögötte, meg tapasztalathalmaz, attól még emberileg, meg személyében, stb. Attól egy teljesen ugyanolyan teljes értékű tagja az emberi társadalomnak, mint mi vagyunk. Tehát, hogy igazából ugye ez is fontos lehet még hozzá a kommunikáció szempontjából is, tehát hogy hogyan beszélünk, hogyan kommunikálunk azokkal, akik mondjuk így alattunk vannak, akik akár beosztottaink, nálunk kisebbek, fiatalabbak, tapasztalatlanok, stb. Mert hogy ugye itt is előjöhet, hogy a szavainkkal akár életre szóló károkat, problémákat tudunk okozni. És hát fordítva is, ugye, hogy bekerülünk valami közegbe, mondjuk így úgymond kicsiként, kezdőként, stb., akkor ott igenis valamilyen módon várjuk el, vagy próbáljuk elérni, hogy minket is emberszámba vegyenek, úgymond. Tehát, hogy ne hagyjuk magunkat ledegradálni csak azért, mert valahol pályakezdők vagyunk. Következő része ennek az időszaknak, hogy ez a kis Merkur bolygó, ugye ez egy nagyon gyors bolygó, de hogy ilyen nagyon érdekes módon ugyanazt az utat fogja most bejárni, mert most is ezen az úton jár, mint tavaly és az idei első fél évben a Jupiter. És ez azért érdekes, mert tulajdonképpen ez olyan, mintha előttünk az úton már a gurú keresztül ment volna, áthaladt valami, megtapasztalt valamit, tehát mi magunk is valamit megtapasztaltunk az ösztöneinkben, az érzelmeinkben, vagy úgy egyáltalán tapasztaltunk egy csomó dolgot, amire lehet, hogy még nem volt szavunk. Lehet, hogy még nem tudtuk megfogalmazni, nem tudtuk értelmezni, hogy mi zajlik bennünk, mi történik velünk, de hogy a megérzéseinken keresztül már ugye rengeteg mindent megtapasztaltunk. És ez olyan, mintha tehát előment maga a tanító, maga a gurú, mi meg ugye a kis Merkurként, ugye tanítványként mögötte kullogunk, ez olyan is, mint az értelmező képességünk. Tehát, hogy gyakorlatilag olyan, mintha a tapasztalásaink, ezek a jupiteri tapasztalásaink nem mindig voltak érthetők, nem mindig tudtuk megmagyarázni, hogy mi miért történik bennünk, hogy hogyan állnak össze a dolgok, hogyan tudjuk ezt ugye összekapcsolni, a tapasztalásainkat, meg ugye az elmeműködésünket. Lehetett egy csomó olyan tapasztalatunk, amire nem volt fogalmunk. Tehát, hogy olyan dolgok történtek akár rajtunk kívül, akár saját magunkban, amit nem tudtunk értelmezni, hogy ez most mi, ez honnan jön, miért történik ez velünk. És azzal, hogy ez a kis Merkur ugye most a Jupiter nyomdokán halad, ezzel tulajdonképpen egy csomó mindent akár saját magunk számára, illetve mások számára is meg tudunk egyértelműen fogalmazni. Tehát, hogy a helyére tudjuk tenni úgymond azokat a
az élményeket, ösztönös megérzéseket, történéseket, amik az utóbbi, ugye gyakorlatilag fél évben, kicsit több mint fél évben történtek velünk. Illetve, hogy ez, hogy a Merkur ugye Jupiter nyomdokain jár, tulajdonképpen mi is beérhetjük a saját mestereinket, és miután ugye beértük, tulajdonképpen a Merkur és a Jupiter együttállásával mondhatjuk azt, hogy beérjük a mestereinket, és mi magunk is valamilyen szinten azokká válhatunk. Úgy is mondhatnám, hogy önmagunk mestereivé válhatunk, tehát lehet, hogy nem értünk a világon minden dologhoz, de önmagunkhoz egyre jobban érthetünk. Tehát egyre jobban megérthetjük, hogyan működünk, kik vagyunk, mit szeretnénk, milyen útvonal lenne számunkra optimális, és ott az augusztus közepén bekövetkező Merkur-Jupiter együttállás tulajdonképpen felteheti a pontot az íre, és sokkal határozottabban választhatunk egy ilyen önállóbb, önazonos irányt saját magunknak. Ehhez tartozik az is, hogy ugye felismerni, hogy nem kell mindenkinek ugyanazt a csapást követnie, pont ez a lényeg itt, hogy merjünk szétszóródni, merjünk másfelé menni, mint amerre a mestereink mentek. Merjünk más utat követni, másképp gondolkodni, új dolgokat felfedezni. Azt is felismerhetjük, hogy tulajdonképpen, és ez megint a mester és a tanítvány státuszhoz kapcsolódik, hogy nincs különbség. Hogy igazából ugye ez a mesteri és a tanítványi státusz, ez egy és ugyanazon emberben is létrejöhet, illetve jelen van. Tehát ahogy ugye említettem az elején, mi magunk is vagyunk valamiben mesteriek, mi magunk is vagyunk valamiben tanítványiak, ez teljesen éppen az adott élethelyzetünktől is függ, és egyebektől. Hát ugye ez fontos lehet felismerni, hogy, és érdemes is kutatni, hogy miben érezzük azt, hogy igen, már vagyunk valahol, és itt bátran kiállhatunk, úgymond a mester művünkkel a világ elé, illetve, hogy hol van az, ahol szeretnénk tovább tanulni, akárhány évesek is vagyunk, de hogy szeretnénk új irányokat felfedezni. Itt nagyon fontos lehet az a dolog, hogy felismerni azt, hogy kritikusnak lenni a régi dolgokkal kapcsolatban, ez nem hűtlenség. Tehát attól mi nem tagadjuk meg akár a tanítóinkat, a vezetőinket, a szüleinket, a családunkat, az őseinket, hogy más útvonalat választunk, mint ők, hogy megkérdőjelezzük az igazságokat. Ez nem egy hűtlenség, hanem ez egy egészséges kritika, amire szükség van ahhoz, hogy valóban felnőtté tudjunk válni mindenféle értelemben. Ezt az egész történetet, amiről most beszéltem, ezt igazából megtámogatja holnaptól valamilyen szinten a Vénusz, amelyik a rákba fog lépni, a rák csillagképbe fog lépni. Itt kicsit olyan, mintha segítene nekünk érzelmileg megtartani a kötöttséget a felmenőink, a nálunk idősebbek, ugye a tanáraink, tanítóink, családunk, guruink felé, tehát hogy marad az érzelmi kötődés, de hogy intellektuálisan jobban le tudunk válni. Tehát, hogy merjük azt mondani, hogy igen, nagyon szeretlek, nagyon becsüllek, nagyon tisztellek, de én másképp gondolkodom, én más utat akarok járni, nekem más a véleményem és hasonló. És hogy az lenne ugye valamilyen szinten az ideális, hogy ez ne borzolja szét ugye az ilyen mindenféle érzelmi kötődéseket. Tehát az, hogy én másképp gondolkodom, más irányokat választok, mint mondjuk XY családból, az ne nyomja rá a bélyegét mondjuk a mi érzelmi kapcsolatunkra. Tehát, hogy ugyanúgy szeressünk a másik társaságába lenni, ugyanúgy kötődjünk, ugyanúgy töltsük együtt az időt, meg szórakozunk, nem, mert hogy ez az egész ez teljesen jól külön választható. Hát, hogy a szélsőségektől valamilyen módon eltávolodni, hogy nem kell ilyen nagyon fekete-fehér módon szemlélni a világot, meg a történéseket, hanem hogy merjünk szétválasztódni, úgymond, mert hogy valahogy ez az egészséges, vagy ez az egészségesebb irány. Hát a következő időszakban, így a következő héten még egy olyan dolog is érdekes lehet, ami tulajdonképpen egy látvány, hogyha felnézünk az égboltra, akkor látjuk, hogy az esti órákban, ugye a naplemente után
közeledik egymáshoz a Vénusz és a Jupiter, majd hamarosan együtt is fognak állni, és ez nagyon szép látványként jelenik meg ugye az esti égbolton, meg lehet őket csodálni még egy jó pár napig, majd valamikor június közepén a hold is oda közel keveredik hozzájuk, úgyhogy az meg igazán gyönyörű hármas együttállás lesz majd ismét, úgyhogy érdemes lesz naplemente után nézegetni az égboltot, mert különleges élményben lehet részünk. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, sziasztok, sziasztok!